Sziasztok! Elkészült szemöldöktet a válláson. Mikortól sminkálhatok? Szemöldök tetoválást követően az alapozónak a használatát nem szoktuk javasolni. Nagyon ritkán tudja megoldani úgy a vendég az alapozónak a felvitelét a bőrére, hogy ne kenje bele a szemöldök vonalába, a tetoválás vonalába az alapozót. Az alapozó gyulladást válthat ki akár a frissen tetovált felületen, de mindenképpen a pigment beépülését nehezíti. Úgyhogy az én javaslatom az, hogy tetoválást követően a gyógyulási időszakot várjuk meg, és alapozót addig ne használjunk. A nehézség továbbá az is, hogy ha alapozót használunk, hogy ezt valahogy a nap végén el kell távolítanunk. A sminklemosóval, a sminklemosó vattával nehezen tudjuk kikerülni a tetovált területet, úgyhogy ez is sértheti a friss tetoválásunkat. Természetesen a szemhéjunkat, az orcákat, egy ajakfényt lehet használni, de az alapozónak a használatát én a gyógyulási időben azt szoktam kérni, hogy kerülje el a vendég. Ha szemhéjtetoválást készítetek, mikortól használhatok újra szempilla-spirált? A gyógyulási időt mindenképp ki kell várni, hiszen a tetoválást, amikor elkezdjük, el szoktuk mondani a vendégnek, hogy 10 napig, 2 hétig semmi nem érheti a tetovált felületet. Víz sem, csak az ápolókrémet használhatjuk ezen a területen, úgyhogy a szempillaspirált természetesen ki kell zárnunk. Köszönjük Anett a sok hasznos információt, rengeteg kérdésünk van még, úgyhogy tartsatok velünk a következőkben is, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!